Férjemmel abban egyetértettünk, hogy viszonylag korán szeretnénk szülőkké válni, tehát úgy terveztük, hogy az ilyen 20-as éveink végén már család leszünk. De hát ez nem így történt, 5 év sikertelenség és meg annyi kivizsgálás után megállapították, hogy nálam van néhány nőgyógyászati betegség, mint például az inzulinrezisztencia, pajzsmirigy alulműködés, PCOS és endometriózis. Ugyan soha nem jelentették ki, hogy meddő lennék, viszont ez a pecsét mindig ott lebegett felettünk, hiszen azt mondták az orvosok, hogy ahány betegség, annyiszor nehezített teherbeesés. Úgyhogy hát eléggé elkeseredtünk, és gondolkodtunk, hogy mit évők legyünk. Azt tudtuk már az elején, hogy lombikozni nem szeretnénk, hogy ez nem a mi útunk lesz, mert én azt egy hatalmas érzelmi megterhelésnek és hullámvasútnak érzem, amire én lelkileg nem lennék kész, úgyhogy ezt abszolút kizártuk, és a férjem egy nap felvetette, hogy mit gondolok az örökbefogadásról. Bevallom őszintén, hogy akkor semmit nem tudtam róla. Én is, ahogyan sokan mások, azt gondoltam, hogy ez úgy zajlik, mint az amerikai filmekben. Tehát bemegy egy házaspár, egy intézetbe, és akkor ott kiválaszt egy gyermeket, és boldogan élnek, amíg meg nem halnak. Ahogy utána kerestünk az interneten, ekkor ért minket az első meglepetés, hiszen a jogszabályokon kívül egyetlen olyan oldal volt, ahol azért úgy részletesebben le van írva az egész folyamatnak a menete, viszont én nagyon hiányoltam a megélt, valós történeteket, húsvér példákat, úgyhogy így rengeteg olyan bugyuta kérdés volt bennünk, amikre nem kaptunk választ, viszont amit így nagy általánosságban elolvastunk, az abszolút elfogadható volt számunkra, úgyhogy következő nap már fel is hívtuk a TEGYESZT, ugye ők a területileg illetékes gyermekvédelmi szakszolgálat, náluk kell jelentkezni, felhívtuk őket, meg is kaptuk rövid időn belül az első időpontunkat, ahol személyesen meg kellett jelennünk. Ekkor találkoztunk először az ügyintézőnkkel, és rövid beszélgetés után ki kellett töltenünk egy nyilatkozatot, hogy én ezt kicsit csúnya szóval élve, de bevásárlólistának hívom, ami tulajdonképpen azt jelenti, hogy milyen gyermekre várakozunk, milyen preferenciáink vannak a gyermekkel kapcsolatban. Mi 0 és 1,5 éves kor közötti gyermeket jelöltünk meg, származási és nemi kikötést nem tettünk, valamint a betegségeket is zömében elfogadtuk, tehát nagyon súlyos betegségeket zártunk csak ki. Még ezen az alkalmon megkaptuk a következő időpontunkat a pszichológiai alkalmasságira. Ez esetenként eltérő lehet, nálunk egy kötetlen beszélgetés volt a pszichológus hölgyel, és ezt követte a környezettanulmány. Ekkor a mi ügyintézőnk jött ki hozzánk, és megnézte a házunkat, és megállapította azt, hogy a ház alkalmas minden tekintetben a gyermek nevelésére. Miután meglett a határozatunk, utána elvégeztük az örökbefogadásra felkészítő tanfolyamot. Ez egy nem kötelező tanfolyam, viszont nagyon hasznos, mert nem csak gyermeknevelésről van szó, hanem olyan örökbefogadás specifikus szituációs feladatokat is csinálunk, ami nagyon hasznos lehet így a mindennapi életben. Hogy az esélyeinket növeljük, elkezdtünk alapítványokhoz jelentkezni. Ők olyan szervezetek, akik krízisterhesekkel foglalkoznak. Ez azt jelenti, hogy őket megpróbálják segíteni, viszont hogyha a várandós nő úgy dönt, hogy nem szeretné, nem tudja megtartani a gyermekét, akkor az alapítvány segít örökbefogadó szülőket találni a gyermeknek. Mi is több alapítványhoz jelentkeztünk, és vártunk. Körülbelül olyan 3 havonta érdeklődtem mind a TEGYESZT-nél, mind pedig az alapítványoknál, hogy hol tartunk, mi a sorszámunk. Bár ugye a sorszám az nem mérvadó, hiszen sokszor egyébként például a TEGYESZT Pest megyében nem is ad sorszámot, mert annyi a várakozó, és annyira nem ez alapján megy a dolog, hogy igazából ők nem foglalkoznak sorszámmal,
de én azt gondolom, hogy minden várakozónak az egyetlen kapaszkodója a sorszám, hiszen ehhez tud valamit viszonyítani, még akkor is, hogyha ez egyáltalán nem valós és nem mérvadó. Tehát 2023 novemberében is ugyanígy érdeklődtem, a Tegyesznél is, és az alapítványoknál is, hogy hol tartunk, mire számíthatunk, és azt a visszajelzést kaptam, hogy nyugodjunk meg, még nem jött el a mi időnk, és úgyis jelezni fognak, hogyha bármilyen történés van, várakozzunk türelemmel, nyaraljunk, utazzunk, csináljunk bármit, de hogy még jelenleg nincs itt a mi időnk. És akkor ezt így tudomásul is vettük, picit félretettük ezt az egész témát, mert úgy gondoltuk, hogy évvége van, november van, decemberben a fű se nő, úgyhogy nem volt ez mindennapos téma köztünk a férjemmel, picit így hagytuk a dolgokat. Még nem 2023. december 19-én délután egy munkahelyi karácsonyi vacsoráról tartottam éppen hazafelé, amikor csörgött a telefonom, láttam, hogy az ügyintézőnk keres, és megkérdezte, hogy fogadókészek vagyunk-e, én mondtam, hogy természetesen, és akkor emlékszem, hogy így megváltozott a hangja, és akkor feltette a kérdést, hogy és készen is állunk egy gyermekre, mert hogy ha úgy döntünk, akkor érkezhet hozzánk a kisbabánk. Hát nem tudom szavakba foglalni azt az érzést. Emlékszem, hogy sírtam, nevettem, remegtem, egyszerre felváltva, és egy nagyon kaotikus érzés volt bennem. Ekkor körülbelül 1 órát beszélgettünk, az ügyintézőnk elmondott mindent, amit tudni lehet az anyukáról, a várandóságáról, hogy mi az indítatása, miért szeretné örökbe adni a gyermeket, illetve kaptunk még egy fotót az anyukáról. Megtudtuk azt is, hogy már a 9. hónapban van az anyuka, tehát viszonylag gyorsan kellene döntést hoznunk, nagyjából másnap, úgyhogy tűkönülve vártam, hogy a férjem hazaérjen aznap este a munkából, és elmondhassam neki is a jó hírt. Hát az ő reakciója nem lepett meg, mert hasonlóképpen reagált, mint én, tehát teljes káosz, ami bennünk uralkodott, hogy egyik napról a másikra tényleg szülők lehetünk, és úgy nem hittük el, nem fogtuk fel. Nagyon furcsa érzések voltak bennünk. Egyrésztről a félelem, másrésztről a hatalmas öröm, az, hogy megváltozik az életünk, az, hogy ennyire hirtelen jön valami, és így nagyon-nagyon változatos érzések voltak bennünk, de abszolút többnyire pozitív volt minden. 2 nap alatt a nulláról lett egy kézbabaszobánk, minden tartozékával, a kis ruháktól kezdve, tényleg minden ott volt. Tényleg hatalmas összefogás volt mind a család és a barátok részéről, mert nélkülük ez nem sikerült volna, és már csak arra vártunk, hogy megcsörrenjen a telefon. Január 7-én jött a hívás reggel, hogy beindult a szülés, és hogy az anyuka bement a kórházba, és hát valószínűleg ebből a mai napon már baba lesz. Úgyhogy abszolút kaptuk magunkat, azonnal leültünk az autóba, és utaztunk is az ország másik felébe. Ekkor mi a kórházba nem mehettünk be, tehát béreltünk egy szállást, és abban egyeztünk meg az ügyintézővel, hogy tartjuk telefonon a kapcsolatot, és amint ő tud valamit, akkor telefonál. Hát eltelt a délután, eltelt az este, és hajnalban jött a hívás, hogy megszületett a baba, még egyébként éjfél előtt néhány perccel, csak sürgősségi császárra volt szükség. Jól van egyébként a baba, minden rendben van. Reggel természetesen az első dolgunk az volt, hogy indultunk a kórházba, viszont ekkor ért minket a következő meglepetés, mert azt gondoltuk, hogy a kórház ebben a furcsa helyzetben azért egy picit együttműködő, segítőkészebb, vagy empatikusabb, de hát ez nem így történt, ugyanis nem láthattuk első nap a gyermekünket, vagyis hát annyit láthattunk belőle, hogy kihozták őt bebugyolálva, és tényleg csak a 2 kis szeme látszódott ki, és nagyjából olyan 3-4 másodpercig megmutatták, hogy akkor róla van szó.
Úgyhogy ez egy hatalmas csalódás volt nekünk, hogy tényleg nem foghattuk meg, nem tarthattuk a karunkba ezt a gyermeket, mert felmerült bennünk az a gondolat, hogy 3 nap múlva nekünk a gyámhivatalban nyilatkoznunk kell arról, hogy mi vállaljuk ezt a gyermeket, hogy szeretnénk örökbe fogadni. És hogyha a kórház a további napokban is ennyire hajthatatlan lesz, és nem lesz együttműködő, akkor mi úgy mondunk igent egy új életre, hogy nem tud kialakulni köztünk egy kötődés. Úgyhogy ettől mi rettenetesen tartottunk azért, és az ügyintézőnknek ugye ezt jeleztük, és az ő határozott fellépése és a nagy szakmai tudása azért meghozta a gyümölcsét, valamint a szülőanyjának az együttműködése is. Tehát ő lenyilatkozta azt, hogy mi látogathatjuk a gyermeket, lefényképezhetjük őt, gondozhatjuk, és csinálhatunk vele nagyjából bármit a kórház területén belül, úgyhogy ez egy hatalmas előrelépés volt nekünk, mert így a kórház is egy picit enyhült, és azért kedvesebb volt irányunkba. Azt hiszem, hogy soha nem fogom elfelejteni azt a pillanatot, amikor először magamhoz ölelhettem a gyermekemet. Hát ott nem voltak kérdések, tehát ott abszolút éreztem azt, és a férjem is, hogy ő a mi gyerekünk, ő a mi fiunk, nincsenek kérdések, és teljesen biztosak voltunk abban, hogy mi megtaláltuk most egymást. Talán a legnagyobb nehézséget számomra az jelentette, amit egyrésztben nagyon vártam, másrészt pedig nagyon féltem tőle, az pedig a szülőanyjával való találkozás volt. Ahogy mentünk a korterem felé, azt éreztem, hogy mindjárt elájulok. Olyan nehéz volt az a pillanat, mert nem tudtam, hogy mit fogok mondani. Hiszen én életem legjobb, legszebb napját élem, mert megszületett a kisfiam. Viszont ő pedig egy olyan borzasztó időszakon megy most keresztül, ami egy feldolgozhatatlan folyamat. Egy olyan nehéz döntést hozott meg, amivel élete végéig küzdködni fog. És ebben a helyzetben szerintem nincsenek jó szavak, helyén való mondatok, mert én az ő traumájának örülök, ha végül is így leegyszerűsítve nézzük a dolgokat. Úgyhogy itt nincsenek helyén való szavak, és féltem attól, hogy nem tudok mit mondani, hogy ne bántsam meg, hogy ne okozzak neki fájdalmat. És a torkomban dobogott a szívem, amikor haladtunk a korterem irányába, aztán beléptünk, és valahogy minden félelmem így, ahogy megláttam, elszállt. Egy borzasztó, kedves, gyönyörű, szép, ápolt, mosolygós, nagyon, nagyon szimpatikus nőt láttam, aki nagyon megtört, és látszólag is nagyon fáj neki a döntése, de azt gondolom, hogy ahogy meglátott minket, ő is egy picit megkönnyebbült, mert tudta, hogy jól dönt azzal, hogy jó helyre kerül majd a gyermeke. Úgyhogy ez a találkozás egy életre szóló élmény marad nekem minden szempontból. Azt mondhatom, hogy ilyen filmbéli pillanat volt, ahogy ott mi beszélgettünk, és nagyon megható dolog volt, és örökre hálásak leszünk neki, és egy csodálatosan erős nőnek gondolom, és nagyon-nagyon sok hálával tartozunk neki. 3 nappal később jelenésünk volt a gyámhivatalba, ugye a szülőanyának, nekünk, mint örökbefogadó szülőknek, és az ügyintézőnek kellett megjelenni. Ez nagyjából egy ilyen 2 órás procedúra volt. Itt nyilatkozni kellett a szülőanyának arról, hogy ő lemond a gyermekről, nekünk pedig arról, hogy szeretnénk örökbefogadni, és vállaljuk őt, és közben meg annyi kérdés záporozott. Azért ez is egy nagyon nehéz dolog volt, hiszen ott ült velünk a vérszerinti anyuka, és láttuk az ő fájdalmát, és minden egyes kérdéssel azt éreztem, hogy a gyámhivatali ügyintéző egy ilyen
tört szúr belé, és nagyon fáj neki, de állta a sarat, és nagyon együttműködő volt, és nagyon határozott döntést hozott. Tudtuk, hogy nem fogja megmásítani a döntését, mert látszott rajta, hogy ő ezt nagyon is átgondolta. Mi a gyámhivatali folyamat után elhozhattuk volna a gyermeket a kórházból, hiszen megkaptuk a gyámi jogokat, viszont a kórház azt mondta, hogy nem tudja kiadni még a gyermeket, mert a labor eredményében egy eltérés mutatkozott, amit szeretnének alaposabban kivizsgálni. Viszont így, hogy én már gyámi jogokkal rendelkeztem, így azt mondták, hogy felajánlják azt a lehetőséget, hogy nekem, mint anyukának, jogom van befeküdni a gyermekkel, és megvárni a vizsgálatoknak a végét. Úgyhogy így is tettem, még nagyjából egy hétig élveztem a kórház vendégszeretetét a kisfiunkkal együtt, viszont itt már tényleg, ahogy megvolt ez a hivatalos papír, innentől kezdve a kórház nagyon nagy fordulatot vett, és abszolút kedvesek voltak, készségesek, és úgy bántak velem, mint egy vérszerinti anyával, úgyhogy nem volt innentől kezdve problémánk. És hát vártuk azt, hogy hazajöhessünk. Szerencsére közel egy hét után ez teljesült is, hazaértünk, és nagyon szép pillanat volt, amikor beraktuk a gyermekünket a kiságyba, néztük őt a férjemmel, és így megböktem őt, hogy figyelj, amúgy nekünk van egy gyerekünk. Tehát akkor esett le mindkettőnknek, hogy mi egy család lettünk. Mi családdá váltunk az egyik pillanatról a másikra, és ez egy annyira hihetetlen dolog volt, hogy nem is tudatosodott bennünk ez. Azután ugye még azért volt egy nehézségünk, tehát ez a 6 hét, ez a sokat emlegetett 6 hét, ez bennünk egy pici feszültséget okozott csak, tehát egy picit féltünk ettől, de azt gondolom, hogy azért olyan 90%-ban biztosak voltunk abban, hogy ez nem fog megtörténni, mert ahogy megismertük a gyermekünk vérszerinti anyukáját, és beszélgettünk, ő elmondta, hogy ő egy nagyon határozott döntést hozott, ő nem fogja megmásítani a döntését, ő ezt nagyon átgondolta, és nem féltünk ettől, de azért ugye mégis ott levegett ez a 6 hét, és szerettük volna, hogyha ez mi hamarabb eltelik. Én az első pillanattól anyának érzem magam, tehát mi is várakoztunk, nekünk is megvolt ez a várandóságunk, viszont ugye nyilván ez egy passzív várakozás volt. A mi várandóságunk 1,5 évig tartott, nem 9 hónapig, viszont ugyanúgy vártunk, olyan izgatottak voltunk, és ugyanannyira készültünk. Nyilván ezt mi nem tudtuk előre, hogy mikor fog megérkezni a gyermekünk, de azt gondolom, hogy azért így mentálisan erre abszolút készültünk. Szerintem nem vagyunk különbek, nem vagyunk jobbak, rosszabbak. Nagyon szeretem, mikor így azt mondják, hogy jaj, ti milyen jó emberek vagytok, hogy örökbe fogadtatok, pedig hát ez nem így van, mert mi nem karitatív jelleggel fogadtunk örökbe. Tehát nem az volt az elsődleges célunk, és a fő motivációnk, hogy kihozzunk a rendszerből egy olyan gyereket, akinek mi segíteni tudunk, ezzel megmentjük az életét, hanem nyilván egy más indítatásból fordultunk az örökbefogadás irányába. Tehát azért, mert nekünk természetes úton nem lett gyermekünk, és egy másik alternatívát kerestünk. Úgyhogy mi ettől nem vagyunk se jobbak, se különbek, semmilyenebbek, tehát pontosan ugyanolyan hétköznapi emberek vagyunk, mint mások. Mi egy kis faluban lakunk, ahol kis túlzással, de mindenki ismer mindenkit, és rengetegszer futok bele olyanokba, olyan kérdésekbe, amiktől még nekem is így az égnek áll a hajam, mert olyat is kérdeznek például, hogy mikor adjuk vissza a gyermekünket, vagy mennyi pénzt kapunk érte. Tehát összekeverik a fogalmakat az emberek, nevelőszülő és örökbefogadó szülő között. Mi a különbség, ezt nem tudják. És hát célom az edukáció, célom, hogy segíteni tudjak azoknak, akik erre az útra lépnek, vagy csak egyszerűen érdekli őket a téma. Hiszen
Az örökbefogadás Magyarországon ma még mindig tabu.